Jó napot! Zenészeket keresünk. Zenészeket? Muzsikusok. El kell menni a Dunamról. Igen? Kicsit adhúja. A Dunam. A Dunam? Itt vannak muzsikusok egyébként? Vannak. De így hegedűn, meg ilyesmit? Mindenféle, mindenre tud. Igen? Hegedűre, minden, akár mire. Ez a Gunnar hol lakik? Mert ott magának mutatok, hogy én erre felhozt le az útról. Jó, köszönöm. Hogy a Gunnar, hogy az hol? Ágolos Gergelyre jönnek, muzsikusokat keresünk. Muzsikusokat? Bezen. Na! Hát ez az igazság, hogy én születtől származottam, ott lakok Budapesten, 13 esztendeje. Úgyhogy most éppen onnan jöttünk Pestről. Pestről? Uh-huh. Ilyen filmet csinálnak ezek a haverek. Gömöri muzsikusokról, hát azt hallottuk, hogy itt is voltak valamikor, hogy vannak-e még? Valamikor voltak az öregek, de most kihaltak ezek az öregek. Most senki nincsen közül? Hát... Egy harmonikás van, nem tudom, hogy itthon van, nincsen. Itt még gitáros. Ide azért jöttem, hogy ide valósít hallják. Ha nincs igazam? Így van, pontos. No. Menjék akkor le a... Gyerünk akkor, no! Megnézhetem azt a hegedűt? Eladja! 20 000 korona! Ahol kell a gyakötteni. Ha. Mind a mesébe. Bajoszó szintről lép. Ennyi le van faragva belőle, amit mellette lak. Ennyi le van faragva belőle. Ezt valaki lefaragta, hogy vékonyabb legyen a nyak neki. Ha, ki tudja, ki név volt ez. A cigányság ides tovább 600 éve itt van a Kárpát-medencében, és természetesen manapság nagyon sokat hallunk arról, hogy hát milyen probléma van velük. Ha tanulmányozzuk azokat az iratokat, amelyek a cigányság itt létét dokumentálják, rá kell döbbennünk, hogy semmi probléma nem volt velük addig, amíg nem akarták őket integrálni. Szocializálni. Természetesen ezek a törekvések mindig felülről indultak, és elképzelték őket valahonnan valamilyen irodából, hogy hogyan kellene nekik kinézniük. És ehhez próbáltak hozzá idomítani őket is. Csúfos kudarcokat vallottak ezek a kísérletek, sajnos mai napság is. Manapság is zajlanak ezek a kísérletek, tovább is kőkeményen tartják magukat azok az elképzelések, hogy a cigány ember csak akkor lehet boldog, hogyha neki van angol WC-je. És ha megkérdezik tőle, hogy kell-e magának angol WC, akkor azt mondja természetesen, hogy persze, hogy hát miért ne kéne? Hát kell, hát hogy ne kéne? Minden jó jön, amit adnak. Valójában az egész kultúrájuk erre épül. Ők a magyar, vagy a szlovák, vagy bármilyen többségi kultúrának a szubkultúrájaként rendezkedtek be. Az ő mesterségeik olyanok, hagyományos mesterségeik, amelyek ezt a többségi kultúrát különféle módon kiszolgálják, valójában megtalálták a helyüket itt a Kárpát-medencében.
kevesen tudják, és nem szokás ezt így hangsúlyozni, hogy sehol a világon ilyen elismertségben nem részesültek a cigányok, mint Magyarországon. Most én a királyi Magyarországról beszélek, ugye a történelmi Magyarországról. Hiszen itt ilyen nótákat énekel egy egész ország, hogy cigányok, barátok, micsoda jó kedvet csináltok. Én nem hiszem, hogy bármelyik másik nemzetnek itt Európában lenne ilyen nótája. És ahogy Jókai ír róluk, az a rokonszenve, ahogyan nyilatkoznak róluk a különféle magyar gondolkodók, ez azt mutatja, hogy hát mi elfogadtuk őket. Nem kellett őket még külön integrálni, hiszen ők integrálódtak maguk. Nem kellett megváltoztatni az ő kultúrájukat, mert őket a kultúrájukkal együtt elfogadtuk valamilyen szinten. Természetesen mindig voltak surlódások, a kulturális különbségekből adottak különféle problémák, de én úgy gondolom, hogy ezt a magyar társadalom megtanulta kezelni, ezeket a dolgokat. És a cigányság is elfogadta a saját helyzetét. És ugyanúgy, mint a magyarok, vagy bárki más között, itt is ugyanaz érvényes, hogy aki iparkodik, az halad, aki nem, az meg marad. Halni, de polgármester csak a kérem, egy kis segít adjon nékem. Ha tudok a kocsmába inni, mert felmegyek a hivatalba, rávágok majd az asztalt. Elmondom, hogy éjjel fogok halni, halni, de polgármester csak a kérem, egy kis segít adjon nékem. Ott tudok én a kocsmába inni. Múltkor, mikor itt voltunk, mikor a 70-es születésnap volt, akkor muzsikáltátok azt, hogy azt olyan jó szöveggel daloltátok, és nem tudom, hogy mi volt. Esik esőn a sárban a faluban. Ide üljél ezt akkor, de muzsikáljad, te még kísértsed le. Gyere, dolog most te! Gyere! Gyömöri cigányok, amelyik ennek a még társaság, ennek a filmnek a témája, az azért nagyon érdekes millió, nagyon érdekes közeg, mert már a Magyar Királyság idejében is, tényleg 100 évvel ezelőtt, ha ránéztünk Magyarország etnikai térképére, akkor egy olyan kép rajzolódott ki, hogy Gömör az az egyik olyan folt, ahol a legmagasabb a cigányság aránya. És a mai Szlovákiában is így van ez. Talán itt élnek legsűrűbben cigányok, különféle cigányok. Romongrók, szervíkok, olácigányok.
a mi országunk egy olyan unióba léptünk bele, hogy már nem akarom mondani, na, hogy hát véletlenül probléma lenne belőle, hogy ezek nem tudnak segíteni így, mint Magyarországon. Ugye, mind a Horváth Gusti, vagy Bógyi Gusti? Bógyi Gusti. Bógyi Gusti. Ugye, milyen segítsége van? Hát, van neki. Itten nehéz dolog. Itt nincs, hogy az ember azt mondana, no hát igen, beadtam kérvényt, mert mint precedem, hát vagyok meg vajda. Meg már ilyen kocsi után kár már menni. Márkán, inkább adtam. Pedig itt nem vannak, hát vannak asszonyok is, akik nagyon szépen tudnak énekelni, táncolni, meg, no hát le a kalapba, le a kalapba. Mink ezek a lovas cigányok vagyunk. Lovári Vlasikorról. Öregek azok lovakkal foglalkoztak, Foglalkoztak, igen. Hát ez volt az életük. Uh-huh. Vagy pedig, hogyha hiába volt így ilyen lakás, vagy nekem ettől még nagyobb lakásom van, erre mink nem adtunk semmit, hogyha minta nem lett volna. Nekünk az volt az öröm, hogyha befogtuk a lovakat, nem is nekem, hanem a fatalomnak, meg annak a testvérenek, vagy valakit, és hajtottunk a vásárra. Uh-huh. Vagy innentől Losoncig, Losonctól megint Zólyomig, igen, ott volt valami búcsú, vagy valami vásár is. De akkor ez volt az élet. Értettek is az állathoz. Ó. Még mindig benne van még ebbe is. Igen. Az a ízé, az a valami, mert valaki így születik abban a valamiben. És vannak is még lovaik itt valakiknek a romák között? Nincsen. Már nem foglalkoznak, mert nem megyen semmi. Igen, ma nincs piac. Foglalkozni. Ember szerettem volna foglalkozni ebből a hagyományal, hogy ez megmaradjon, hogy ne, hát hogy nem messze ne legyen valami. Azt mondja, de kitől tanultad ezeket a nótákat? Nem, ezek ebben születtek. Ebben születtek? Ebben itt születtek. A családban? Ebben születtünk, igen. Ebben születtünk. És a gyerekek átveszik? Igen. Mondjuk tudna ezek fiúcska dalolni valami? Hát ha nagyon akarna, igen, tudna. Így van, hogy hát mind valaki, hogy az intelligenciát nem lehet megtanulni. Nem. Ez biztos. Abban kell születni kell. Hát ez is, ez valami így van. Hogy mindenben, ami az ember igen tud, így valahogy, hogy ebben születik. Gömörben a cigánság átlagon feletti jelenléte egy külön társadalmi helyzettel magyarázható. Itt, ahol ez a falu, ahol most vagyunk, Felső Vaj, és az egész völgy, ezek a faluak a Vaj patak mentén, ezek kisnemesi települések, úgynevezett kurialista falvak, ami azt jelenti, hogy az eredeti magyar lakosság túlnyomó többsége nemesi eredeti. Ez valójában nem sok különbséget jelent a környező parasztság, vagy jelentett a környező parasztsággal szemben. Talán annyit, hogy 1849-ig nem adóztak, 48-ig nem adóztak. És annyit, hogy viszont a mentalitás az mindig azt mondta, hogy te a nemesi nemzetnek a tagja vagy, te neked egyfajta tartás kötelező. A származásodból adódóan. És valójában az életforma nagyon hasonló volt tényleg mind a parasztoké, kivéve azt, hogy a mentalitásban ezek a komoly tények, ezek olyan különbségeket hoztak ki, amelyek mégis
néhány fontos dolgot megváltoztattak. Ilyen például az, hogy egy nemes embernek a lehető legkisebb családi eseményt is a lehető legnagyobb pompával kell megülnie, hiszen hát az mutatja az ő rangját. Ezért aztán az összes dohánysimítóba, disznóöléskor, névestéken, keresztelőbe, lakodalmat nem említve, ezeken a családi összeveteleken cigányt fogadtak. Tehát ők azt zenével ülték meg. Így történhetett aztán az, hogy az ilyen kurialista település csoportokban megtelepedtek a zenészek, és elég nagy számban, hiszen nagy volt a kereslet az ő szolgáltatásaikra. Nem messze innen, alsó Kálosán például még az 50-es években is 5-6 teljes héttagú cigánzenekart ki lehetett volna állítani. De ugyanilyen falu volt. Szútor, Csoltó, Nagybalog, Berzéte, és még sorolhatnám, nem jut az összes eszembe, ahol tényleg annyi zenész élt, hogy onnan már ki is alakulhatott, ki is nőhetett egy-egy tényleg virtuóz, muzsikus nemzedék. 13 éves koromban ma külön bandám volt. Ott elmuzsikálhattam, hogy hazaoknak a rendületlenül. Még Isten ad meg a magyar. Egy Tamásiba. Uh-huh. Balog Tamásiba, ott kaltó fényed. Igen, igen. Ó, egyforma nép volt. Szemüveges csendőr ült, a kisbejle dumós volt. Kalász, kalász, árva magyar kalász. Milyen is írott fent a hegyeken. Aha. Meg az, hogy gyertek, jányok, költözzetek Fehérbe, mert most menünk a felvidékre. Tahatra, tahatra, magos tahatra, magyar géppuska szól rajta nem sokára. Nem is sem mert mukkanyi a csendőt. Han banda volt? Te időnkben? Egy autobanda, monorbanda, amaz, auronbanda. Akkor voltak az áldujék? Ja, Samu banda. Meg a Samu. Samu? Voltak az áldujék? Áldujék. Akkor voltatok ti a monorok? Meg a ocsitokat, ide, Vilhent Laci. Vilhent Laci, a Vilhent? Igen, Vilhent. Máté egyébként. A Máté. Máté. A Máté. Hugyar Vilmus bácsi. Vilmus bácsi, azt ismer. A Hugyar Rudi testvére. Aha. Annak külön banda olyan? Külön banda. Aha. Akkor? A nagyapám Ödön, Hugyar Ödön. Ödön? Hallottam felőle. Ki volt? Akkor volt a nagybőgős testvére. Gyula bácsi, Hugyar Gyula bácsi. Aha. A másik testvére, a nagybőgő, Sándor bácsi, Hugyar, az is. Akkor a Hugyar Tomi, volt a cimbámos, a Barcos, a Dürek Tamás, ezek mind itt nagyzenekar volt. Igen, nagyzenekar voltak, hát vagy 7 banda volt. A gyerekkoromban. Hány banda volt a maga idejében? Jaj, 3-at is lehetett csinálni. Az olajcsaládban, mondom, primás volt 5, cimbámos volt, vagy 4. Bőgős, brácsos, kontras. Ha valamikor erre ment el a romautról zenére. Persze. Mert tudtak, hogy igazi nem volt ezni. Azt akkor voltak majálisok, voltak bálok itt, Rivaszécsi, mennyi bal volt itt? Pársangra, Húsvétre, Szilviszterre, Karácsorra, Mausra. Akkor szerepik. Meddig ment ez a világ, hogy így volt muzsikálás? Még csak be nem jött a gitár. Na de mikor volt az, melyik időben? Hát meg mit tudom, mennyi hal kezel alatt is muzsikáltunk, meg minden, meg a 80-as években még minden muzsikáltunk. Na akkor olyat muzsikoljatok, mintha itt most volna egy lakodalom, bementek volna a fiatalok, mind még itt várakozunk rájuk. Ennek a vidéknek az élete különféle módon kapcsolódott, különféle módon épült rá a cigányok által nyújtott szolgáltatásokra. Nagy pásztorság volt, nagy állattartás, nagy arányú állattartás jellemezte Gömör hagyományos kultúráját, még
még 50 évvel ezelőtt is. És a pásztorság elsősorban juhászatról volt szó. Különféle olyan szolgáltatásokat igényel, amelyek esetleg más vidékeken nem úgy vetődnek fel. Például a kolompok. Cigányok egy része ráállt erre a fajta fémművességre. Eleve olyan mesterségekkel találkozunk, olyan hagyományos mesterségekkel találkozunk közöttük, amelyek a mobilitással nem ellenkeznek. Tehát, hogyha ő az korábbi mozgó életformájához képest egy olyan mesterséget választ, ami könnyen mozgatható, magával tudja vinni ezt a kis üllőcskét, meg a fújtatót, vagy a kis faragókészletét, akkor megél bárhol. És hogyha egyszer csak odébb kell hurcolkodnia, nem okoz problémát, nem kell semmilyen házat lebontani, csak összecsomagolja és viszi egy szekére. Ezért aztán kefekötők, kosárfonók, kötélverők, rézművesek, különféle fémművesek, tehát a fúrótól kezdve az üstön keresztül, tényleg a kolompig nagyon sok mindent meg tudtak fémből csinálni, vagy a különféle famunkákkal foglalkozók, teknővályók, kanál, sámli, ilyen apróbb fejeszközöket, ott, ahol kivágta a fát, azon a helyen meg tudott csinálni egy-egy ilyen ügyesebb cigányember, és ezzel nagyon szépen kiegészítették azt a gazdaságot, amit a magyarok vagy északabbra a szlovákok folytattak. Na, gyerünk akkor! Jöjjön, mutassa az utat Béla bácsi, mert mi nem vagyunk itt járatosak. No, kérem szépen. Van ahol gimnázium is? Igen? Így? Igen? Akkor ugyanúgy stimulódik ez, mint mondjuk egy hegedű? Hát egy bármilyen hangszer, na, ugyanúgy. Aki így a gyét, az aki nem, hát az... Aki bocili, az nem. Aha. Én hangolom be, sokan a film, ott van a film után. Igen. Érted? Aha. Minden egyesnek, hogy... Mondjuk azt akarom, hogy A, vagy C, cigányok hagyományos kultúráját kutatva rádöbbenünk olyan értékekre is, amelyek a többségi társadalom számára messze menően hasznosíthatók lehetnek. Mintát lehet venni abból, amit ők kialakítottak. Itt van például a zenész cigányok zeneoktatási gyakorlata. Ugye él bennünk egy olyan kép, hogy hát a cigány az annak a vérében van, nincs a vérében. A vérében csak vér van. Semmi egyéb. A szocializálódás, abba a társadalmi környezetbe való belenevelődés, az olyan, hogy ő egy zenével átitatott környezetben éri meg a 7. évét, és ha egy kicsit is tehetséges, ez kiderül. Amikor ez megvan, természetesen a családon belül is mutatnak neki olyan eljárásokat, amelyek a hagyományos hangszerkezelési gyakorlathoz hozzátartoznak, magyarul képezik, otthon. Amikor egy szintet elér, akkor beadják egy mesterhez. Ez a mester általában egy idősebb cigányzenész, még most is tetten érhető gyakorlat, hogy ott lakik nála ennél a mesternél a gyermek. És a mester szépen leülteti, és a mesterségbéli tudást, a hangszerkezelésnek vagy a dallamvezetésnek azokat a hagyományos eljárásait, amelyek szükségesek ahhoz, hogy a dallamból nóta legyen, azokat átadja.
ügyesebben. Az egésznek a végén egy záróvizsga van. Megjönnek a szülők, és akkor megnézik, hogy tessék, ide jutottunk. És hogyha ez megfelel, akkor vége az oktatási folyamatnak, és onnan már elmondhatja magáról, hogy én a Balogon, a Zsíros Ágostonnal tanultam. Nagyon érdekes, hogy gyűjtés közben egyszer csak kirajzolódott az a kép, hogy tetten lehetett érni, hogy melyik primás melyik iskolához tartozik. Az ő játékmódja alapján ezt fel lehetett ismerni. Hogy a Szútori, a Nagybalogi, a Csoltói, vagy melyik iskolához tartozik inkább, vagy éppen Kálosához. Volt apám, aki nagybácsia. A volt a nagy cimbalmus. Hogy hívta? Hogy Arándor, Persűcrű. Jaj, Andor bácsi, ezt tudom. Andor. És tőle is tanulta, Andor bácsi? Elloptam tőle. És ehhez rendesen be volt a fizetve? Minden hónapban fizetett apám utána. Igen? Persze. És hogy ment ez a tanítás? Nem Kottából? Nem. Nem, ezt nem ismerték a Kottából. Tiszta fülhallás. Tiszta fülhallás, zenei hallás, stb. Miket mutogatott? Minden. Tehát nótákat? Nótákat, csordósokat, hallgatókat, esztamokat, válcerokat, ami kellett. Felvidéken azért érdemes gyűjteni, mert van mit. Egyébként még bárhol van mit gyűjteni. Az emberek elképzelik azt, hogy hát sokszor el is hangzik. Kodály, meg Bartók, ma mindent felgyűjtött, hát még mit akartok még ti 100 évvel Kodály és Bartók után? Meg hogyha pusztulnak a hagyományok, ezt már Kodály is úgy érzékelte, hogy pusztulnak a hagyományok, de talán egy általános emberi felismerésről van szó, ami az ember életében egyszer csak bekövetkezik, érzékeli az idő múlásával a világa átrendeződését, hiszen Anhotep fáraó is ugyanezt írja már a parasztokról, hogy milyen ügyesek ezek a parasztok, de hát még az én időmben azok még milyen ügyesek voltak. Aztán Apor Péter, hogy a magyar történelemből is vegyünk egy példát, Metamorphosis Transylvániae művében, 1700-as évek közepe táján azt írja, hogy hát ma is van még valami, de hát a régi székelyek, azok még, az még milyen jó volt. Hát most ez már alig valami. Na természetes, hogy történt egy nagy változás. A világ történelemben soha nem volt még ilyen váltás, mint amit az utóbbi 3-4 évtizedben megélünk. Tehát bármilyen háború, bármilyen természeti katasztrófa, bármilyen hatalmas járvány végig söpört Európán vagy a világon, az nem okozott akkora károkat az emberi társas szervezkedés szerkezetében, mint a fogyasztói társadalmi modell kialakulása, hiszen ennek alapvető szükséglete, hogy az emberek közti különbségek, azok eltörlődjönek. És a világ azért úgy szép, ha színes. A kulturális sokszínűség, ugyanolyan érték, mint a természet sokszínűsége, egy hatalmas nagy homogenizálódás elindult, az emberek elvesztik a kultúrájukat, tehát most tényleg azért huppantunk egy nagyot. Egy mondjuk úgy, hogy meredekedett a lejtő. Elmondják sokszor, hogy hát a modernitás a maga dinamizmusával, a maga
minden nap újabb és újabb termékeket előteremtő vonásával, az mennyire előremutató a folklór vagy a hagyományos kultúra statikusságával szemben. Hát egy probléma van ezzel az elképzeléssel, az, hogy a magas kultúra vagy a modernitás, amikor létrehozza a termékeit, ezek születésük pillanatában a megváltoztathatatlanság, a kanonizáció vagy a szerzői jogvédelem igényével állnak elő. Ezzel szemben a folklórban nincs ilyen, nincs levédve semmi, folyamatosan változik. Tehát ebből a szempontból azt lehet mondani, hogy pont a folklór az, amelyik dinamikus. A magas kultúra vagy a modernitás bekonzervált termékeivel szemben. Ugye egy-egy Beatles dal az nem az, hogy a kotta szerint, hanem csak azzal a hanggal érvényes, John Lennonnak a hangjával. Egy vasvári verbunk pedig bárkitől érvényes, még akkor is, hogyha itt ilyen változatban játszák, ott amolyan változatban muzsikálják, itt meg így táncolják, ott meg másképpen. Az attól még ugyanúgy a vasvári. És ezt szeretjük a folklórban. Mi, akik szeretjük a folklórt. Nagyon érdekes a romungrók szempontjából számunkra az, hogy maga a szó azt jelenti, hogy magyar cigány. És a többségük mára magyar anyanyelvűvé vált. Gömör, a néhai Gömör vármegye, Gömör és Kishont vármegye központi területén, ahol most is vagyunk, már 2-3 generációval ezelőtt megtörtént a nyelvváltás. Szlovákiában élő magyar anyanyelvű, magyar nemzetiségű, magukat a magyar nemzetiséghez számoló cigányokról van szó, akik a gyerekeiket magyar iskolákba járatják. Ez azért érdekes, mert ugye 80 éve, ez hol Csehszlovákia, hol Szlovákia, hol Föderáció, aztán nem tudjuk mi jön még ezután, de ezek az emberek ehhez a tájhoz lojálisak, és a különféle államalakulatok, amelyek létesülnek a fejük fölött, az úgy tűnik, hogy másodlagos. Hiszen el lehetne várni ettől a tényleges kisebbségtől, többszörös kisebbségtől, hogy lojális legyen ahhoz az államhoz, amelyik a feje fölött kialakult. Ezzel szemben azt látjuk, hogy ők annak a természetes közegnek, amelyben valaha az őség letelepedtek, annak a szerves részét képezik, és valahogy nem engednek ebből a legtöbb helyen. Na, hát akkor mostám... Biztos csak ágyadűt? Hát, itt hagyom a braucsót, aztán szólózgass rajta, ha. Akar, ne alakban, akar itt van. Nagyon sok előítéletet félre lehet tenni, amikor közelebbről megismerkedünk a cigányokkal. Amikor belépünk a cigányok házába, azt látjuk, hogy aranyos, kedves, vendégszerető emberekkel találkozunk, akiknek jó esik az, hogy valaki ember számba veszi őket. Akiknek jó esik az, hogy fővárosi tudósok, vagy kutatók, vagy az ő szemükben tanár emberek egyáltalán elmennek hozzájuk, és kíváncsiak rájuk. És őszinte mély barátságok kötődtek az én gyűjtési gyakorlatom idejében, az alatt, lassan 20 év alatt, amióta ezt a tevékenységet folytatom. És azt lehet mondani, hogy én, annak ellenére, hogy genetikailag úgymond magyar vagyok, semmilyen olyan ősökről nem tudok, akik ne lettek volna magyarok.
Ennek ellenére az én identitásom egyik része cigány lett. Közöttük. Ez azt jelenti, hogy az ő kultúrájukat megtanultam úgy használni, mint hogyha az én saját kultúrám lenne, és biztonsággal mozgok benne. És ez egy nagyon jó élmény, egy hatalmas élmény számomra. Ugyanúgy az identitásom egy másik része pedig szlovák, tehát az, hogy én ebben az országban éltem, itt szocializálódtam, szlovák iskolákat jártam, ez azért hatott rám, és én tudom, hogy magyar vagyok, semmi probléma nincs ezzel, nem tartom semmiféle külön érdemnek és sorscsapásnak sem ugyanakkor, de tényleg a bensőben érzek egy ilyen kötődést, amelyik erősebb annál, mint hogy valaki valamilyen könyveket összeolvas, és valamilyen ismereteket megszerez valamilyen kultúráról. Jennifer, megkeresztelek téged, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Most pedig felkett téged az üdvösség krizmája, a Szent népéhez tartoz és tagja marad a Krisztusnak, aki főkapunk, prófétának és királyunk, és így elnyeri az örök életre. Amen. Gyerekek milyen iskolába jártak nektek? Magyar. Magyar iskolába? Magyar iskolába. Az egész iskola, az egész mind magyar iskolába. És itt a többi romák is magyarba írassak a gyerekeket? Nem, most vannak arok, akik szlovákosztályokat, hát, szlovákba, igen. Ott beigezik be a perső iskolát. És ez most régebben is így volt? Nem. Mióta van ez így? Ott olyan 10 évtől úgy van. Igen? Hogy szlovákba írassak? Szlovákba is, igen. Jobb is volna, lett volna abban az időben, én is nagyon megmondtam, most is az unokamat, hogy magyarba adtam, magyar iskolába, mert szlovákia bélünk, tudod, hiába vagyunk, én magyarok. Helyzet az, hogy nem is tudunk úgy, mert szlovákul se. No, csak magyarul. Mert mi fajtunk még szintén még annak ellenére is, mert anyám tiszta magyar származású, tudod, magyarból származó. Magyarországról. Magyarból hozta, akkor természetesen még soha nem beszélt. De cigányasszony volt az is? Jaj, cigonyasszony. És az is zenés család volt, ez érdekel? Jaj, bizony zenés család, az én nagyapámat ismerti, az egész, talán az egész világ Budapestig is. Na, ide figyelj, egyet magyarázom, mit kell nézni egy hegedűn? Szerinted mi az, amit nézni kell a hegedűbe? Hát én nem eltök hozzá a hegedűbe. Ne, vagy ilyen a hangjában. Komolyan nem eltök hozzá. De te csak meghúzod, ha jó hangjában van beszélni, hanem nem. Akkor mit nézel? Hát én nézem meg a... Ha szép tetszik nekem, akkor megveszem, ha nem tetszik, nem veszem meg. Magyarországon a 70-es években elindult egy nagyon rokonszenves folyamat. Táncház mozgalomnak nevezik, bár ez nem úgy mozgalom, ez valójában egy klubélet volt, egy szakmai érdeklődés volt, de nevezzük mozgalomnak, ha már itt terjedt el. Ennek a lényege az, hogy a hagyományos kultúrát nem úgy kezeljük, hogy csináljunk valamit, amire azt lehet mondani, hogy a hagyományos jellegű, ugye, mint ahogy a házi jellegű kenyér,
Ne játsszuk el a magyar jellegű országot, hanem legyen ez Magyarország. És ez attól az, hogy mi ezt a hagyományt annak funkciója szerint iktatjuk be a saját életünkbe. Nem azért muzsikálunk, hogy ez felmenjünk a színpadra és mások hallgassák, hanem azért, mert nekünk ez jó, és mások daloljanak rá, vagy táncoljanak rá. Mert hogy erre való. Nem arra, hogy kitegyük vitrínbe. A viseletet, itt rajtam is, hogy ilyen lájbi van, nem azért gyűjtjük, mert majd kitesszük valahova a múzeumban, hogy azt lássák, hanem azért, hogy legyen nekünk mint hordani, mert az nekünk tetszik, ebbe érzük jó magunkat. Tehát egy vállalás, egyfajta... Ennek a táncház mozgalomnak, és itt Martin György nevét nem szabad kihagyni, aki valójában annak a bizonyos Bartóki koncepciónak a mentén elindul gyűjteni a Kárpát-medencében és itt Gömörben is, és akinek nevéhez fűződik az egész táncház mozgalom kialakulása. Tehát valójában ő indította be azokat a fiatalokat, akik egyszer csak úgy gondolták, hogy nekik kötelességük ennek a dolognak a művelése, hogyha őszintén önmaguk akarnak lenni. Kijutottak magyar fiatalok a világba, és azt tapasztalták, hogy a világban az ifjúság énekli a népdalokat. Még a németek is a saját népdalaikat. Tehát tudják. És a magyaroknak csak ilyen tankönyvízű valamik jutottak abban az időben, 50-es, 60-as években. Vagy a magyar nóta volt, ami népies műdal, vagy pedig a tankönyveknek az a néhány nótája, ami a kotta révén nem biztos, hogy oly módon közvetítette azt, hogy az hiteles is legyen. És ezért elindultak saját maguk a falvakba, és ennek a néprajz tudós generációnak az indítatására megpróbáltak első kézből megismerkedni ezzel a kultúrával, és nagyon sokan már azzal a kutatói tudatossággal jutottak el falura, hogy fontosnak tartották nem csak megismerkedni ezzel a kultúrával, hanem dokumentálni is annak értékeit. Na már most zenén is megtanultunk, ezektől a cigán zenészektől, én konkrétan gyűjtés közben. Nem csak cigán zenészektől, pásztoroktól is, furuját, a dudát, vagy az énekeket, paraszt emberektől, még itt Vájba is gyűjtöttem gyönyörűeket. És hát az ember megtanulja, egy kicsi füle van hozzá, és bizony sokszor megesik, hogy ezekkel az öreg mestereinkkel együtt muzsikálunk. Vagy lehívjuk őket Budapestre, saját klubjainkba, táncházainkba, és hatalmas élmény számunkra, amikor együtt muzsikálhatunk velük. De most például olyan van, hogy meg vagyunk hívva egy lakodalomba, ide Gömörbe, és én hozom a bandámat, a zenekaromat, és arra gondoltam, hogy második prímásnak, vagy majd elsőnek meglátjuk, egy ilyen öreg mestert megkérek, hogy jöjjön és segítsen nekünk. Nem tudom, ki kitől fog tanulni, biztos, hogy nekünk mindig nagy tanulságok hordozója egy-egy ilyen esemény, hogy mi feltöltődünk egy-egy ilyen közös muzsikálás révén, de sokszor mondják nekünk, hogy fú, az a te brácsosod, az a satyó. Hú, hogy az miket fogott oda, hogy megnézném, hogyha erre jártok, szóljatok be. Na, ugye. Gyere, Edi bácsi, menj! Nem vagy meg ne esünk. Dohanya hoztál, nehogy valaki degyelő hozzá. Begyerge, mikor a csörög a haraszt, aki? Nyárdulika, négyre idat a paraszt. Nem az az öreg, ami ottan úgy elhány a hánya, befi a hegyi. Gombasögön? Felső Vajból, Gyömbér Pista bácsinak hívta. Nem kell annak sem jó táló, mert bíró. Találkozik, de gyere, gyere.
mi az oka annak, hogy ebben a térségben 9-en vesztették életüket. Ugyanakkor ellenőrzik országszerte. Na, ez hallgatok. Ez ki? Maunar Laci. Úgy van. Megös már nem van. Sandrik is csak a Jenőnek köszönheti. Hát biztos. De mégis nála volt, megörökölti azt a kálosai muzsikát. Ja, így van. Mondom neked, amikor az a banda összeállt, Laci bátyám, Sandrik, Fütykő, Kálmán, Ördög, mert azért hiába, hogy nagyra tartsa magad, de azért jó. Na, te elbrácsolod. Így van. Akkor Kisbandi bácsi. No. Akkor a Vilhán Gyula. No. Amma az ógott az a banda. Vagy még, a, még régebben, 60-as éve, amikor a öreg virágot hordotta. Végül. Az még csak zogott az a banda. Ma meghalt a virág. Hallom. A cigányzenész, és itt megint csak egy nagy tévedés van, hogy hát az... A magyar zene azért olyan, amilyen, mert a cigányok játsszák. Nem. A cigányok által játszott zene azért olyan, amilyen, mert a magyarok azt úgy követelik meg pontosan. És hogyha például egy magyar cigányzenész kikerülne Bolíviába, akkor addig nem élne meg, amíg nem tudna pontosan alkalmazkodni a quechua indián zenei hagyományhoz. Mert addig csak egy ilyen érdekes bohócnak tekintenék, hogy ottan hegedülget az utcán valami magyar nótákat. Ugyanígy történt ez itt Magyarországon is. A különbség csak annyi, hogy az ő esetükben ez már egy konkrét mesterségbéli tudást jelent. Nem műkedvelők, nem valami kontárok, hanem szakemberek. No de hát falat rakni se a szomszédnénit hívom meg, hanem a kőművest, mert hogy az a szakember. Ugyanígy a cigánzenészt is azért hívom meg, mert ő a szakember. És hogyha dudást akarok hívni, akkor pedig egy pásztort hívok meg, mert abban meg az a szakember, nem a cigány. Ha nem jön a pintyő, akkor Edi bácsi brácsozik, egy kontrázik. A 60-as évektől kezdődően készült egy sor olyan különféle szociológiai vagy szociológiai jellegű kutatás, amelyik a cigányság helyzetét volt hivatott felmérni, és sajnos a többségük tényleg ebből a szemszögből próbálta vizsgálni a cigányokat, hogy a többségi társadalomhoz képest ők hogy élnek. És természetesen, hogyha így nézzük, akkor egy csomó teljesen ijesztő adat napvilágra kerül, és napvilágra is került. És ezek nagyon széles körben elterjedtek, és azt a képet lehet kiolvasni belőlük, minthogyha itt más országokhoz képest, akár Csehszlovákiáról, akár Magyarországról, vagy Romániáról, Erdélyről beszélünk, látványosan rosszabbul élnének a cigányok, mint máshol. Nem tudom, elgondolkodtak-e róla, hogy milyen érdekes jelenség az, hogy nem lehet találkozni Budapesten cigány hajléktalanokkal. Nincs ilyen. Nincs olyan, hogy a család kitaszítson valakit. Valaki mindig befogadja a legelesettebbet is. Tehát
ennek a közösségi kultúrának, ami a magyarokból és Európa többségi társadalmából a legtöbb helyen már csak nyomaiban létezik, az még közöttük teljes erővel szolgáltatja az egyén számára a biztonságot az értelmes emberi élethez. Az ő fogalmaik szerint értelmes és emberi az az élet, amit élnek. Annak ellenére, hogy mi kívülről úgy tekintünk rájuk, hogy ezek szegények, leszakadtak. Úgy szoktak mondani, hogy a cigának nem teredbettek országot. Még a nóta is azt mondja. Ha meg akarsz élni, akkor muszáj kiállni. És akkor te saját autóddal viszed a cigalmodat? Persze. Meg az illetőket. És van, így kiváltjátok az engedélyt? Persze. Engedély nélkül nem lehet múlik a ilyen élni egyáltalán. Én most voltam a Karlsruhe Dortmundba, Nyugat-Németországba. Németországban. Svájcba járok legtöbbet. A Bern, minden üveg. Genève, Lausanne. Össze-vissza. Össze-vissza. Saint-Gallen, Winterthur, Schlafhausen. Akkor hol voltam még? Úristen, sok helyen voltam. Sok helyen járok. És egyedül jársz vagy? Én járok, mondjuk azért voltunk harmasba, de ma most egyedül. És miket muzsikáltok? Hát ott is csak magyar dolgokat, csupán csak magyar dolgokat. És szeretik-e Svájcia? Nagyon. Bírja? Nagyon. Nem mondják meg a magyar zenék, mert ezt mindenütt kell. Mert ők mondjuk a operát, meg operetet, meg mit tudom én, sanzonokat, azok nekik minden nap hallgató. Színházakba járnak, nem mond mink. Ezt nem engedhetjük meg magunknak. Olyas nincsen. Te németbe jársz legtöbbet? Svájcba szoktam járni valamikor. Hát hét én újra jártam. Igen? Osztrák volt a legjobb. Osztrák? Osztrák. Na már most úgy van, hát elkapna tégedet, elkapna tégedet. Most akkor ma... Kiutasítod? Nem, elveszik a pénzt tőle. A pénzt elveszik? Ki? A polic? Polic. Jobban van papírod, muzsikon. Fiadok a papírt, fizet előtte 30-at. Most akkor... Ah, meg fognak, elveszik meg a papírt is. Na most, ha így mentek külföldre, azért többen mentek. Négyen, öten. Ez az mind muzsikus? Zenészek is, kódulnak is, tudom, vannak vannak. Hát de tisztán zenészekre szeretik menni. Hát ma vannak olyan zenészek is, kérgőkém, hogy nem ilyen leszarmazott zenészek. Mondjuk rá, tehát még valaki már vett egy harmonikát, megtanult öt nótát, ma az megyen, ma az is zenész. Aha. Mert azt az öt nótát te tudja zenélni. Annak viszi maga. Igen. Aha. Ma nem ilyen hivatalos, mint ő, hogy gyerekkorotok zenélt. És miket muzsikálsz? Játszana, miket muzsikálsz? Mindent, ez egy külön. De ilyen német, ilyen tudnál? Nem, magyar nótát is rendesen? Szeretik? Jaj, de ma, hogy ne szeretnek? Ott is élnek magyarok. Nagyon szeretik, mondom neked. Na most mostanában Ausztriában jársz legtöbbet? Németben most. Németországban. Németben. Milyen városokban? Tudna olyan város mondani? A titvenek elég, ahol van nekem. No, Innsbruck, igen. Innsbruck, oda jársz. Bregenz, Innsbruck, Dorbin. Aha. No, tehát ezek egyre most mellett mennek tőle a városra. Mikor muzsikáltál utoljára lakodalmat, így rendes bandával? Jár, igen. De csak romáknak. Igen, cigallagzikba. Mert ezeknek kell cigánzene. Már az idősebbeknél. Ma, hogyha a fiatalabbnak mondjuk látod, nem parancsol a gyerek. Cigannal nem parancsol. Az, hogyha én azt mondom, hogy de nek most na, az én lányom a hónap férhez megy, azt akkor itten cigánbanda lesz, akkor biztos, hogy cigánbanda lesz. Igen. De ha mondjuk az a magyar embernél van egy lagzias, a fiatalok azt mondják, hogy nekünk nem kell cigánbanda, nekünk csak a jazz, és innen és innen. Van ismerősük, akkor ma csak az lesz, ott nem lehet cigánybanda. Hát, még többnyire ma nem is itthon tart csak a magyarok az esküvőt, hanem vendéglőkbe. És akkor ott már vannak ilyen zenészik, akik már bent is maradnak. Na, az kívül. Gitarista. Igen. Az, hogy nekik a kultúrájukban meghatározó legyen valamiféle foglalkozás, valamilyen mesterségbéli tudás, ez megszűnt. És ez azért baj, mert az azért csak tudás volt. Tehát most a tudatlanság úgy fejeződik ki náluk ez az egész probléma,
hogy nem kell a tudás. Hogyha amúgy is lehet, pénzhez hozzá lehet jutni, miért kell nekem dolgozni? Hiszen amúgy is jön valamiféle segély, ami az én alacsony szükségleteim kielégítéséhez pont elég. Tehát korábban tényleg szegénység volt, tényleg, ha nem dolgozott, effektíve éhen halt az ember. Ma pedig az állam olyan szociális hálót biztosít a számukra, amelyik egészen paradox módon ledarálja őket, leszoktatja őket a munkáról. Hiszen elhiteti velük, hogy nem kell dolgozni ahhoz, hogy előre jussanak. Vagy legalábbis, hogy azt a minimumot teljesítsék. És szerintem ez egy nagyon veszélyes folyamat. Szörnyű belegondolni abba, hogy ennél sokkal nagyobb szegénység kellene ahhoz, hogy ők ismét elkezdjenek szakmákban képezni magukat. És nem is tudom, mi ennek a vége. Nagyon remélem, hogy a döntéshozók egyszer csak rádöbbennek arra, hogy nem a cigánytelepet kell eltúratni. Nem szabad megszüntetni a cigánytelepet, hanem olyan körülményeket kell létrehozni, olyan társadalmi környezetbe kell őket, vagy gazdasági környezetbe kell őket bejuttatni, hogy a cigánytelep önmagát számolja fel. Vagy pedig maradjon ott, ahol van, hogyha ők jól érzik magukat, de azt lássuk, hogy azok, akik a telepen belül normális körülmények között szép, nagy, tiszta házakban élnek, azok a többi szegény, leszakadó cigány számára mintát képviseljenek. És hozzájuk igazodjon a többi is. Én szerintem ez sokkal természetesebb is. Ugyanakkor sokkal kevesebb feszültséget okozó megoldás lenne.